Sziasztok, üdvözlök újra itt mindenkit az Online Monitoring csatornáján. Ismét Kis Gábor vagyok. Egy kis informatikáról szeretnék beszélni az elkövetkezendő néhány percben, ami szintén fontos a berendezéseink használatához. Mi az, hogy hálózat? Mi az, hogy informatikai hálózat? Hát alapjában véve hozzáteszem, hogy ezt is nagyon gyorsan át akarom ugrani, szóval szintén nem mély szakmai okfejtésekbe belefogni. Lehet egy hálózat vezetékes, és lehet vezeték nélküli. Itt a hálózatot adatátviteli hálózatként értelmezzük, nem villamos hálózatként. A hálózat, amit a berendezéseink igényelnek, az a 2,4 GHz-es sávon működő, ugye szokták úgy emlegetni szabvány szerint, hogy 802.11 ABGN szabványú Wi-Fi hálózat. Ez miért szükséges? Azért, mert ezeket a berendezéseket általában valamilyen villamos elosztószekrénybe építik be, és hát ott általában vezetékes Ethernet hálózat nincs kiépítve egyszer. Kétszer a jelenlegi szabványok nem is igazán teszik azt lehetővé, hogy egy meglévő nagy régi lemezzszekrénybe informatikai eszközök kerüljenek telepítésre, úgy, hogy nincs külön nyomvonalon vezetve a kábel a szekrényen belül, illetve vannak még villany szereléssel kapcsolatban olyan szabványok, amik ezt, hát azt mondom, hogy nem tiltják, de nem segítik elő. Úgyhogy ezért a berendezésünk az elsősorban 2,4 GHz-es sávon működő Wi-Fi hálózatot igényel. A hálózatokon kívül még viszont van néhány dolog, amit meg kell, hogy említsek, ezek már logikai dolgok, tehát egy hálózat az alapjában véve értelmezhető úgy is, mint az otthoni belső hálózatotok, akár egy lakásban, ahol van egy Wi-Fi router, és ti a mobiltelefonjaitokkal, laptopokkal, egyéb informatikai eszközökkel ott a lakáson belül tevékenykedtek. Ugye a belső adatátvitel az jó esetben nem megy ki az internetre, ezért felel az a Wi-Fi routernek csúfolt valami, amit a szolgáltató letelepít. De alapjában véve ennek az a lényege, hogy van egy belső hálózatotok. Ezen a belső hálózaton, és utána a nagy interneten is az IP címek azok, amik a berendezéseket azonosítják. A mi eszközünk az IPv4-es tartományt ismeri, IPv6-ost azt egyelőre nem kezel. Én úgy gondolom, hogy ez hátránnyal nem jár, mivel ezek a berendezések mindig a cégeknél vagy magánszemélyeknél a belső hálózatra kerülnek, és hát azért nagyon-nagyon-nagyon sok eszköz telepíthető egy IPv4-es lokálhálózati címmel. Mire gondolok? Ez az IP cím ez olyan, mint egy telefonszám, ami egyedileg minden eszközt azonosít, ami azon a hálózaton lóg rajta. Az IP cím ezen kívül több tagból áll, de ezt az IP címnek a tartományaiba inkább most én ezen előadás keretében nem mennék bele. Nagyjából azt kell tudni, hogy különböző tartományok között még lehet rútolni is, illetve van sok-sok egyéb trükk, amivel mondjuk egy nagyobb cégnek a belső működésének a forgalmát, tehát az adatátvitelét el tudják úgy szegmentálni egymástól, hogy adott esetben a hálózati eszközöket ne terhelje túl. Milyen hálózati eszközök vannak? Szintén nagyon alapvetően van switch, ami egy olyan kapcsoló elem a hálózaton, ami egy Ethernet hálózat, és nem pedig egy másfajta hálózat, mert ebből is van nagyon sok. Gyakorlatilag a switch semmi más nem csinál, mint a beérkező kis adatcsomagokat ő elteszi a memóriájába, tudja, hogy
az ő bizonyos portjain mely hálózati eszközök csücsükélnek, ezt egy hardware cím azonosítja, és utána ő azt csinálja, hogy a beérkező csomagot abba az irányba továbbítja, ahol az a hardware cím, nem IP cím, hardware cím csücsükél. Ez egy switch. Ezen kívül van router is a hálózaton. A router az alapjában véve arra szolgál, hogy ilyen hálózatokat összekapcsoljon, és legyen egy átjáró közöttük. Tehát például, hogyha neked az internet felől van egy darab IP címed, és azon van egy router, akkor ő tudja, ha jól van beállítva, hogyha te bentről, a belső hálózatról fölmentél az internetre, és kerestél valamit, akkor ő megjegyezte, hogy te, igen, a te informatikai eszközöd küldte a csomagot, ő tovább küldi, és amikor visszaérkezik a csomag, akkor igen, neked fogja azt továbbítani, és nem másnak. Tehát gyakorlatilag a router az már egy szinttel magasabb döntéseket képes hozni, mint a switch. Hogyha jól be vannak állítva ezek az informatikai rendszerek, akkor gyakorlatilag nagyon jól fogjátok tudni használni a mi berendezésünket, ami az IP címét DHCP kiszolgálótól kapja. Ez egy nagyon fontos dolog. Kézzel nem tudsz IP címet beállítani az eszközbe. Ha azt szeretnéd, hogy mindig ugyanaz legyen az IP címe, akkor mindig ugyanazt az IP címet szolgált ki a DHCPD kiszolgálóval. Ez gyakorlatilag egy olyan protokoll a hálózaton, ami azt biztosítja, hogy a hálózatra föllépő eszközök kapjanak mindig egy IP címet. A legtöbb router ezt tehát így van beállítva, és ezzel a funkcióval használatos, de ezen kívül be lehet azt is állítani neki, hogyha valami komplexebb router, hogy adott esetben mindig más IP címet kapjál. De szerintem ez most az eszköz használata szempontjából irreleváns. Amit még el kell, hogy mondjak, hogy ez az eszköz különböző portokat használ. A portokat úgy tudod elképzelni, hogy az IP cím után vannak az interneten különböző szolgáltatások. Tehát a szolgáltatást úgy értem, hogy te e-mailezel, keresel, tehát beírod a keresőbe azt a valamit, és akkor azt a szót, és utána az elirányít téged valahova, ami egy weboldal lesz, de ez a weboldal, ez elképzelhető, hogy külön protokollal kerül kiszolgálásra biztonsági szempontból, mert hogy az IP cím után van egy port. Ezek a portok, ezek elég nagy számban 65 000 fölötti portot lehet meghatározni, viszont vannak olyan kötött dolgok, amik elterjedtek, hát ilyen például a webre használt 80-as port, vagy a HTTPS-es, tehát a titkosított, mostanában már használt SSL-lel tanúsított webes tartalmakat, azt a 443-as porton szolgálják ki. Ezt nem is veszed észre, ez a háttérben megtörténik. A berendezésünk ugyanilyen szolgáltatást vesz igénybe, például NTP esetében. Az NTP az egy hálózati időszolgáltató, tehát ez azt jelenti, hogy a berendezés onnan tudja, hogy mennyi az idő, az ő kis órája pontosan járjon, hogy gyakorlatilag lekérdezi a hálózatról. És ugyanilyen szolgáltatás az az MQTT nevezetű protokoll, amin keresztül ez az eszköz elküldi az adatait. Az MQTT az 1883-as porton, illetve a TLS-sel titkosított verzióban. Ez ugyanaz a fajta biztonság, mint hogy a bankkártyás vásárlásaidat intézed, akkor a 8883-as porton kommunikál. Szóval, hogy ezt miért hoztam föl? Hát azért,
mert hogyha te egy cégnek vagy az informatikus, akkor ezeket a portokat jó lesz, hogyha beállítod az eszközünk működő képessége érdekében abba a gatewaybe, abba a routerbe, amin keresztül közlekedsz az internetre, illetve a céges forgalom kimegy. Mi van még az eszközben? Az eszközbe be van építve saját belső webszerver is, tehát azt is meg lehet nézni, ott alapvető adatokat fogsz tudni kiolvasni belőle, beírod az eszköz IP címét a keresőbe úgy, hogy te annak az eszköznek a lokálhálózatán vagy rajta, és megjelenik a weboldala, és az igen, abból az eszközből jön. Párhuzamosan az eszköz persze továbbadja a beállított szerverre is a mért adatokat, az eszközt azon keresztül lehet kapcsolgatni is, viszont te ott az eszköz belső weblapján keresztül is meggyőződhetsz annak a működéséről. Hasonlóan, mint egy Wi-Fi routernek a weblapján vagy beállításainál. Egyelőre a hálózatokról én ennyit szerettem volna elmondani. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, legközelebb ugyanitt. Várlak benneteket!